Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szekszárd. www.s+cstudio.hu. Díremelés. Tolna megye a Dél-Dunántúlon kiemelkedő országos tekintetben középmezőnyben helyezkedik el. Építőipar. Épülnek az új lakások Tolna megyében. Lakossági fórum a családvédelmi akciótervről. 15 helyszínen tart tájékoztatót a Hungária takarék. Imádja őket az internet. Két szekszárdi rendőrért rajonganak a világhálón. A Tolnatáj Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Ismét két számjegyű volt a növekedés a bérek tekintetében a KSH adatai szerint. A friss statisztika szerint májusban a bruttó és a nettó átlagkeresetek egyaránt több mint 11%-kal voltak magasabbak az egy évvel korábbiaknál. Tolna megyében azonban le vannak szakadva a bérek az országos átlaghoz képest. Ez alól csak az energiaipar, pénzügy és szolgáltatás terület képez kivételt. A Dél-Dunántúlon azonban Tolnában emelkedtek a legjobban a fizetések. Boltosok, pincérek, szakácsok, többek között ők azok, akiknek a fizetése még mindig le van maradva a külföldi bérekhez képest, hiába voltak jelentős béremelések az utóbbi években. Ezt mondja Fischer Sándor, a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara elnöke, a friss KSH adatokra reagálva. A statisztika szerint májusban a bruttó és nettó átlagkeresetek egyaránt több mint 11%-kal voltak magasabbak az egy évvel korábbiaknál. Az áprilisi 9% után ismét kétszámjegyű volt a növekedés. Ha pedig az év első 5 hónapját nézzük, akkor is több mint 10%-os a fizetések emelkedése. Tolna megye bérhelyzete azonban némileg másképet mutat, mint az országos statisztika. Tolna megye gyakorlatilag, ha nem is az élbolyban, de a középmezőnyben tartozik. Dél-Dunántúlon nálunk a legmagasabbak a bérek, most már hagyományosan, tehát jobb helyzetben vagyunk, mint a környező megyék, de természetesen az országos átlaghoz lemaradva. A Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara elnöke úgy látja, bizonyos szakmákban, elsősorban az energiaipar és a pénzügy szolgáltatás területén magasak a bérek a megyében. A többi terület azonban le van szakadva az országos átlaghoz képest. Fischer Sándor szerint az építőiparban azonban jelentős béremeléseket hajtottak végre a vállalkozások, mert rájöttek, hogy a növekvő megrendeléseket nem tudják teljesíteni dolgozó nélkül. A 2008-as válságban csomó ember elhagyta itt az építőipart, ezek kimentek külföldre, versenyképes béreket kellett most adniuk az építőipari vállalkozóknak, hiszen nagyon nagyok a megrendelések, évente ilyen egynegyedével, egyharmadával nő a megrendelési állomány, ezt csak úgy lehet kivédeni, hogyha béreket emelnek. Elemzők szerint, bár némileg csökkent a munkaerőhiány országszerte, még mindig vannak olyan területek, ahol hiányoznak a szakemberek. Ez pedig az átlagbérek 10% feletti emelkedését vonja maga után 2019-ben. A napokban kapják meg emelt bérüket az egészségügyi szakdolgozók. Július 1-jével újabb 8%-kal emelkedtek az ápolói, szakdolgozói alapbérek. Az emelés mintegy 81 ezer embert érint. Az államtitkár kiemelte, ez az emelés a 2016-ban kezdődött több lépcsős béremelési program folytatása. Azóta összesen 54,5%-kal emelkedtek a szakdolgozói bérek. Jövő januárban újabb 14%-os, majd novemberben további 20%-os alapbér emelés lesz a kormány tervei szerint. A béremelések 2022-ig folytatódnak, arra az évre további 30%-os béremelést tervez a kormány. Országszerte épülnek az új lakások. Tolna megyében is húznak fel új lakóingatlanokat, ha nem is annyit, mint a vezető nagy megyékben. Ám az adatok szerint kevesebb új lakóingatlan épült az országban az első fél évben, mint az egy évvel korábbi időszakban. A lakásépítések növekedésének megtorpanását az építőipari kapacitások korlátaival, az árak emelkedésével és részben a kedvezőtlen májusi időjárással magyarázták az elemzők.
Épülnek az új lakások a Petőfi utcában, Szekszárdon. Ez az egyik helyszín, ahol zajlanak az építkezések. Ez pedig már egy másik helyszín. Itt a Kilátó utcában is új lakóingatlan épül. A sorházakra nagy az igény a vevők részéről, mondja Németh Zoltán, az egyik építőipari vállalkozás vezetője. Ez a cég a Tolnai megyeszékhelyen több helyen húz fel új házakat. Pakson például három helyszínen dolgoznak. Mi 40 új lakást építünk, cirka. Jelenleg ezekre van kereslet, azt gondolom, hogy év végéig egy komoly felfutás várható, utána pedig ugye Paks lakás ingatlan piacát meg fogja határozni a Paks 2 beruházásnak a gyorsasága. Németh Zoltán azt mondja, az, hogy most ennyi építkezés zajlik Szekszárdon, egyfajta felfutásnak tekinthető, de az áfa emelkedésével és a lakások drágulásával ez megtorpanhat. Vagyis elképzelhető, hogy nem fognak új projektek indulni a jövőben Szekszárdon. Az építőipari anyagokat ugyanis most 5%-os áfa terheli, ami jövőre 27%-ra ugrik fel. Ez jelentősen mintegy 22%-kal drágíthatja meg az ingatlanokat. A mi cégünk két beruházást csinál most, ezen kívül körülbelül 3-4 lakásépítési projekt van a városban. Ez Szekszárdon azt gondolom, hogy felfutást jelent, viszont azt gondolom, ez az időszak ez most átmenetének tekinthető. Az adatok is azt mutatják, hogy kevesebb új lakóingatlan épült az országban az év első felében, mint az egy évvel korábbi időszakban. A Központi Statisztikai Hivatal felmérése szerint országszerte összesen 6472 új lakást adtak át, 0,7%-kal kevesebbet, mint 2018 első felében. Elemzők szerint a lakásépítések növekedésének átmeneti megtorpanását enyhíteti a kormány családvédelmi akcióterve. Budapesten a lakásátadások száma az idén és jövőre is meghaladhatja a 10 000-et, országosan pedig a 20 000-et. A magyar férfiak átlagosan 6,8 évvel rövidebb életre számíthatnak a nőknél, miközben a nemek közötti különbség uniós átlaga a várható élettartamnál 5,2 év, derül ki az Eurostat 2017-re vonatkozó adataiból. A nemek közötti különbség a tagállamok közül a hollandoknál és a svédeknél a legkisebb, 3,2, illetve 3,3 év. A lista másik végén Lettország és Litvánia áll. Előbbi országban 9,9, utóbbiban 9,8 évvel rövidebb életre számíthatnak a férfiak, mint a nők. Egy 15 állomásos roadshow keretében tájékoztatja a lakosságot a falusi csok és a babaváró hitel részleteiről a Hungária Takarék. A pénzintézet képzett szakemberei tartanak előadásokat és válaszolnak a közönség kérdéseire. A szakemberek szerint érdemes tájékoztatást kérni a támogatások igénybevétele előtt, ugyanis csak hiánytalan dokumentációt fogadhatnak el a kedvezmények folyósításához. A falusi csokról és a babaváró hitelről tájékoztatja a lakosságot a Hungária Takarék. A pénzintézet egy 15 állomásos roadshow keretében lakossági fórumra várja az érdeklődőket. Ennek az első állomása a Kapospula. Itt fogjuk bemutatni ezeket a termékeket. Képzett kolléganőink fogják elmondani, hogy mit lehet ezekről a hitelekről, támogatásokról tudni, milyen módon lehet ezeket felvenni, hol tudnak érdeklődni. Mint ismert, július 1-én indult el a családvédelmi akcióterv 4 új eleme. Az elmúlt egy hónapban többen is érdeklődtek a támogatások iránt, van, akinek már folyósítják is az összeget, mondta stábunknak a szövetkezet munkatársa. A fórumon arra is felhívták a figyelmet, hogy csak teljes, hiánytalan dokumentáció ellenében indítható el a kérelem elbírálása. Mindenképpen azt tudnám javasolni, hogy egy adásvételi szerződést megelőzően célszerű bemenni valamelyik takarékszövetkezetünkben, Hungária Takaréknál most jelen pillanatban, ugye 37 kirendeltség bármelyikébe befáradhat a kedves ügyfelünk, és tájékozódni kell arról, hogy milyen szükséges nyomtatványok kellenek. Éppen azért, hogy hiánypótlás és egyéb ugye ne hosszabbítsa a futamidőt. A támogatások esetében egyébként törvényi előírás, hogy a babaváró hitelnél 10 napon belül, a falusi csoknál pedig 30 napon belül kell elbírálni az ügyfelek kérelmét. Jövőre megoldódhat a csapadékvíz elvezetése Szekszárdon az Epreskert utcában. A több cégnek is otthont adó iparterület alacsony fekvése miatt már egy kisebb esőzés is jelentős elöntést tud okozni, mert nem tud lefolyni a víz.
A szerda éjjeli esőzés nyomait a városban reggel tócsák jelezték, az Epreskert utca viszont így nézett ki még délelőtt is. Az árok telve vízzel, ami a szomszédos cég telephelyét is elöntötte, a járda szintén víz alá került. Délután szivattyúval próbálták rendezni a helyzetet és eltüntetni a fölösleges vizet a területről, de hosszú távon ez nem megoldás. Kérdésünkre a szekszárdi önkormányzat közölte, az Epreskert utcai iparterületen az 1960-as, 70-es években kezdték el az üzemek kialakítását. Ezen város része a település síkvidéki részén található. Az ingatlanok létesítésekor nem lett eléggé feltöltve a terület, ez okozza a jelentős elöntéseket a befogadó sétpatak magas vagy akár már közepes vízállásánál is. Műszakilag megnyugtató megoldást a csapadékvíz átemelővel történő továbbítása jelentené a befogadóba, ezért egy csapadékvíztározó, átemelő műtárgy és a hozzá csatlakozó csapadékvízelvezető rendszert fog megépíteni itt az önkormányzat. A Jövőnk Energiája Területfejlesztési Alapítvány 2018-as pályázatán 3,6 millió forintot nyertek a tervezésre. A tervezővel a szerződéskötés jelenleg folyamatban van. Az idei évben elkészülnek az engedélyezési tervek, és az engedélyt is beszerzik. A jövő év csapadékmentesebb időszakában pedig megkezdődhet a kivitelezés. Oda vannak az internetező két szekszárdi rendőrért. Az Instagramon már több mint 50 ezeren látták a róluk készült közös képeket, pedig azokon csak egyenruhában állnak egymás mellett. A képek mégis nagyon népszerűek, mert a két rendőr testmagassága között közel fél méternyi különbség van. Ez az a két fotó, amiket szó szerint imádnak az internetezők. A képek a rendőrség hivatalos Instagram oldalára kerültek fel néhány napja. Azóta már közel 50 ezeren nézték meg azokat, és 2800-nál is többen jelezték, hogy tetszenek nekik. Rostás Márta és Klézli Balázs a szekszárdi rendőrkapitányságon szolgálnak. A két fiatal őrmester nem egy műszakban dolgozik, de a reggeli eligazításokkor gyakran találkoznak. A közös fotózást mindketten szívesen vállalták, már akkor még nem tudták, hogy ennyire népszerűvé válnak. Azt mondják, a környezetükben mindenki jól fogadta a szokatlanul megkomponált képeket. Kollégák, rokonok, mindenki először rácsodálkozott, hogy honnan jött ez az ötlet, meg hasonlók. Volt adillegete szakasztásom, és mondták, hogy egész jól lett a kép, mindenki örült neki, kollégák is azt mondták, mindenkinek tetszett ez az ötlet. Balázs 207 cm magas, a tekintélyt parancsoló termete miatt neki minden intézkedés könnyen megy. Márta közel fél méterrel alacsonyabb nála, ő 161 cm. Azt mondja, a nőies alkata ellenére még sosem érte inzultus, amikor egyenruhát viselt. Előnyt is lehet ebből kovácsolni, így van, valaki megtestesíti az erőt, valaki pedig azon van, hogy ugye segítsen kedvességgel, barátságosan. Ezen vagyunk, hogy segítsünk az embereknek. A két szekszárdi rendőrt ábrázoló fotók eddig a rendőrség Instagram oldalának második legnépszerűbb tartalmai, de ha ilyen tempóban nő a kedvelőik száma, könnyen lehet, hogy abszolút kedvencekké válnak. A TAR Kft. Tervezett digitális átállásának részeként a Tolnatáj Televízió mától kizárólag digitálisan érhető el a szolgáltató kínálatában. A teljes átállást augusztus 5-én a hajnali órákban hajtják végre. Ezt követően számos más televízió csatorna is már csak digitálisan lesz elérhető, és a helyük is megváltozhat, ezért szükség lesz a televíziók újrahangolására. A Tolnatáj Televíziót a 19-es programhelyen találják meg. A fejlesztés célja, hogy a TAR Kft. Az analóg csatornák lekapcsolásával még több előfizetőnek tudjon stabil, nagysebességű vezetékes internetszolgáltatást nyújtani. Regionális híreinkkel folytatjuk a híradót. A szabályok betartására figyelmeztetnek. 39 embert mentettek ki a Balatonból 3 nap alatt. Táskák, toltartók, írószerek és füzetek, iskolakezdés előtt a szaküzletben. Koronázási ékszerek Pécsen, a világon először itt látható első Szent István király kardjának másolata. Július utolsó hétvégéjén 12 esetben 39 embert mentettek ki a Balatonból. Többségük elsodródott a parttól a vízibiciklivel vagy a gumimatraccal, de olyan is volt, akinek lemerült az akkumulátor az elektromos hajójában. A vízirendészet szerint a legtöbbször a figyelmetlenség okozza a bajt, de gyakran a felelőtlenség is közrejátszik. Először is felmérem a víz hőmérsékletét, tehát akkor elocsolom magam,
nem ugrok bele hirtelen, nem merülök bele hirtelen. A kánikulai fürdőzés szabályait mondja ez a strandoló, ám sajnos a vízbiztonsági alapokkal nincs mindenki tisztában, sőt, sokan úszástudás nélkül is a mély vízbe merészkednek. Amit még gyakran elfelejtenek egyébként a fürdőzők, hogyha nem tudnak úszni, akkor bizonyos eszközök azt a hamis illúziót kelthetik ugyan, hogy ez megspórolható, tehát az úszni tudás és a fürdés, például egy vízibicikliről lecsúszás vagy leugrás az nem jelent problémát, de nem nézik, nem figyelik a partisávot vagy a saját környezetüket, nem látják, hogy mély vízre sodródnak, és úszni tudás nélkül is igénybe veszik esetleg ezeket az eszközöket. A vízibicikli kölcsönzéséhez nem kell úszástudást igazolni, és utasaik mentőmellény viseletére sem kötelezhetőek. Vannak azonban alapszabályok, például, hogy felhevült testtel ne ugorjunk le a vízibicikliről, és ne távolodjunk el nagyon a parttól. A kölcsönzősök szerint azonban hiába mondják el mindezt, a vendégek gyakran nem tartják be. Ezt mindenkinek tudnia kéne. Aki nem tud úszni, az meg nem menjen be mély vízbe. A szülő vegye meg a gyereknek a úszó felszerelés, ami kell. Ne a vízibiciklis legyen ezért a hibás, hogyha valakinek valami baja lesz. Idén már 5 halálos áldozatot követelt a Balaton, közülük egy esetben a vízibicikliről vízbe csúszás lett végzetes. A múlt hét végén 39 embert mentettek ki a tóból, legtöbb esetben, mert elsodródott a parttól. Gyakori hiba a viharjelzés figyelmen kívül hagyása is. Elsőfokú jelzés esetén ugyanis csak 500 méterig szabad a vízbe menni, másodfoknál pedig tilos. Erre a tó körül már 32 ponton figyelmeztet jelzőberendezés, de a vízen is működik 3 belőle. Mi a divat idén az iskolatáskák terén? Mennyibe kerülnek az írószerek, füzetek? Mit keresnek és mikortól az iskolások és szüleik? Ezekre a kérdésekre kerestük a választ egy pécsi szaküzletben. A boltosoktól megtudtuk, jobban járnak azok, akik már most gondolnak az iskola kezdésre. Könnyen nyithatóak, nagy terülyek, mégis keskenyek, tehát a kisebb gyerekeknek is előnyös. Van hozzá tojtartó, tornazsák, szedbe tudja vásárolni, szívesebben megy az iskolába valószínűleg. Ugyanígy a fiúknak is tudunk sok zsebes, sok helyférős, el tudja rakni az innivalóját, a telefonját. Két divatos és keresett iskolatáska típust mutatnak ebben a pécsi írószerboltban. Párnázott válpánt, merevített hátlap, hogy kímélje a fiatal diákokat a cipelésben. Bár még egy hónap hátra van az iskola kezdésig, már várják a szülők egy gyerekeket az üzletben. Tóltartók vannak, emeletesek, töltöttek, nem töltöttek, 2000 forinttól fölfelé megtalálható. A táskáink, abból is nagy színes választékunk van, vannak a kisebbeknek, nagyobbaknak hátizsákok. Vannak akciós táskáink, a tavalyi dizájnok kifutóak, egészen 5000 forinttól már meg tudja venni az anyuka. Saját márkás füzetek már 49 forinttól kaphatók, de vannak különleges borítólapos spirálfüzetek is, mint például ez a Tyrannosaurus Rex fejet ábrázoló. Írószerekből is bő a választék. A grafitceruzáink is vannak, saját márkák, saját beszerzésünk, az ismert márkák is, golyóstollak is, radírozhatótól, ami nagy divat, amit nagyon szeretnek, úgyhogy mi ahhoz betétet is tudunk biztosítani, nagy a választékunk. De a tankönyvek becsomagolását is vállalják. Bár most kedvezményt kapnak a vásárlók, de az a tapasztalat, hogy az utolsó pillanatban szerzik be a családok a szükséges írószereket, füzeteket. Pedig a szakember szerint jobban járnak azok, akik már most megteszik ezt. A világon először Pécsen látható első Szent István király kardjának másolata. Augusztusban ingyenesen megtekinthető a fegyver, valamint a koronázási ékszerek másolata a Zsolnai negyedben. A replikák hajszál pontosan úgy néznek ki, és úgy is készültek, mint az eredeti tárgyak. A különleges együttest a Zsolnai Infopont és Shop épületében tekinthetik meg az érdeklődők. Ismét láthatóak Pécsen első Szent István király koronázási ékszereinek másolatai. A korona, az országalma és a jogar mellett azonban egy eddig nagy közönség előtt be nem mutatott tárgyat is kiállítottak. Országunk első uralkodójának kardját is láthatja a közönség a világon először a pécsi Zsolnai negyedben. Ez az állapotot láthatjuk a korona és az ékszereknél, ami a Szent István korabeli állapotot. Ez 25 év kutatásának az eredménye, ez az együttes.
és a jogar az jóval később került ugye a körbe. Tehát eredetileg a Szent István a karddal, az országgalmával és a, ugye a koronával koronázták. Az eredeti kardot az 1300-as években Prágába ajándékozta egyik királyunk. A koronakutató csoportnak azonban engedélyezték, hogy készítsenek róla egy másolatot, így került a többi ékszer mellé. Emellett a koronának is van egy különleges története. Van egy különlegesség ennek a másolatnak, az az, hogy az eredetiről hiányzik egy zománc képecske. És 25 év koronakutatásának köszönhetően kiderítették, hogy ennek a zománcnak hogy kellett kinézni, voltak róla leírások, levéltárakban egyéb, és ezeket rekonstruálták. Ez az a kis kép, melyet a kutatók rekonstruáltak. A koronázási ékszerek másolatai egyébként ugyanolyan technikával, ugyanazokkal az eszközökkel, ugyanolyan és ugyanannyi anyagból készültek, mint az eredetiek. Összesen több mint 4 kg arany súlya nyomja ezt az asztalt, értéke meghaladja a 100 millió forintot is. A magyar történelem 4 leginkább kultikus emlékének másolatát egész augusztusban ingyenesen megtekinthetik a látogatók a Zsolnai Infopont és Shopban. MLE Sportolda Akadémia néven indít közös csapatot a Leány U16-os kiemelt bajnokságban a Magyar Labdarúgó Egylet és a Pécsi Sportolda SE a 2019-2020-as szezonban. A 23 fős keret együtt készül a bajnoki rajtra. A lányoknak olyan ellenfelei lesznek, mint a Ferencváros, az MTK vagy az Illés Akadémia. Pankotai Lili az egyike azoknak a játékosoknak, akik az MLE Pécsi Sportolda SE fúziója után a kiemelt bajnokságban játszó U16-os csapatba kerültek. Lili Mohácsról jár busszal edzésre. Családjában nagyon fontos szerepe van a sportnak. A nővérem válogatott kézilabdázó volt, amíg nem sérült, de még most is erősen kézilabdázik, és apukám focizott, és tőle van ez így, meg hát a korombeliek, ez a leghíresebb sport, a korombeli fiúk azok ezt a sportot választotta szinte mindenki, és akkor én inkább a fiúkkal barátkoztam, úgyhogy tőlük is. Szabó Emese szintén az MLE játékosa volt tavaly, ő is bekerült az U16-os kiemelt keretbe. Barcsról jár Pécsre, és szintén buszozik. Régebben tornáztam, meg úsztam is, de mégiscsak a foci fogott meg a legjobban, ami így el tudott így varázsolni. Aztán én is a fiúkkal üztem ezt a sportot, de apukám egyszer azt mondta, hogy nem viszhetem tovább, és akkor volt egy kis szünetem, de később kikönyörögtem magamnak, így tudtam folytatni, és akkor eljöttem Pécsre. A Pécsi Sportolda SE játékosai, valamint az MLE 7-2004-es születésű lányfocistája alkotja a csapatot. Bolboaka Augustin 3 éve foglalkozik a sportoldás lányokkal, és mint mindig, most is bizakodó. De nem ismerünk a mezőn, én nem játszottam ilyen bajnokság. Nekem a cél az, hogy legalább 2-3 játékos nevelem a utánpótlás válogatott, és legalább 5 játékos a felnőtt csapat, hiszen azért dolgozunk is, nem az eredmény miatt, mindenképpen. A lányok olyan csapatok ellen fognak játszani, mint a Ferencváros, az MTK, a Győr, az Illés Akadémia vagy a Szeged. És végül nézzük, miről szólt ma a híradó. Díremelés. Tolna megye a Dél-Dunántúlon kiemelkedő országos tekintetben középmezőnyben helyezkedik el. Építőipar. Épülnek az új lakások Tolna megyében. Lakossági fórum a családvédelmi akciótervről, 15 helyszínen tart tájékoztatót a Hungária takarék. Imádja őket az internet, 2 szekszárdi rendőrért rajonganak a világhálón. Szombaton a reggeli órákban még eshet az eső, de várhatóan már délelőtt kisüt a nap, a délutáni órákban azonban elszórtan kialakulhat zápor. Vasárnap napsütés lesz jellemző, hétfőn napos, melegedő, füllett idő ígérkezik, és főként késő délután este eshet az eső. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb hétfő este jelentkezünk. Viszontlátásra!